Ez a Teljes terjedelem, Magyarország első futballpodcastja. Sziasztok! Már csak 2 forduló van az idényből. Milyen érzéseket kelt ez bennetek, srácok? Bennem jókat. Most itt rögtön belétek szállok az adás elején, Új. Hát kőkeményen, mert hogyha történik egy előzés, különösen egy ilyen kicsi ligában, akkor azt meg kell említeni. Márpedig a múltkor még csak úgy tűnt, hogy megtörténhet ez, de most arra megesett a nagy eset, gondolom már megbeszéltétek egymás között. Levi most már előrébb van, egyébként komoly hátrányból, de most már előrébb van, mint Máté. Ezt meg kell jegyeznünk. Hát nagyon ügyes volt Levi, tehát itt azért amit összehozott, nyilván a free hit volt. A free hit volt itt a nagy durrantás, ugye én ott álltam bele a földbe, arra lehetett számítani, hogy az assistant managerrel ő azért szépen jön fölfele, és hát a bench boostja meg egyszerűen jobban sikerült, pedig én ugye 1 hete wildcardoztam, vagy másfél hete, de egyszerűen nem úgy adta ki nálam a gép. Ráadásul én még nem is tudtam 15 emberrel kiállni, csak 14-jel, O'Brien eltűnésével, mondjuk nem osztott volna sok mindent a plusz 2 pontjával, úgyhogy kemény utolsó 2 fordulónk lesz, azt tudni. Igen, elég furcsa volt nekem ez az előző forduló így a bench boost-tal megspékelve, mert a határidő előtt még 3-at cseréltem gyorsan, amikor megtudtam, hogy De Bruyne kezdeni fog, már most meg a padon lesz, akkor úgy rendesen megremegett a kezem, és hát ez a -8 pontos 3 csere, ez egyébként 8 pontomba került, és abszolút nem fizetődött ki. Nekem az volt a logikám, hogy ha jön De Bruyne és jön vissza, akkor egyszerűen ők le fogják dolgozni azt a 8 pontot. Hát ők nem tették ezt, a kapuban viszont Areola hozott nekem 8-at, de összességében még így se jártam jól ezekkel a cserékkel, szóval megint azok voltak a legügyesebbek, akik türelmesek tudtak maradni, és nem inoktak meg. A bench boost az pedig szürreálisan jól sikerült, nekem 30 pontom volt a padon, ami egyébként egy dupla fordulós bench boostnál is nagyon-nagyon jónak számítana. Hát ez bőven jó. De hát Doma, te is jössz fölfele egyébként, tehát neked itt az utolsó időszakot szerintem teljesen jó, és ahogy emlékszem, ez szerintem tavaly is így volt, úgyhogy neked az kéne, hogy az utolsó 10 forduló számítson. Ja, hát itt már minden mindegy, és akkor ezzel lehet följönni. Nem tudom ezt szó nélkül hagyni, nem akarok még olajat önteni a tűzre, de 4 pont van közöttetek, úgyhogy semmi nyomás, 2 forduló, ne izguljátok túl, aki nyer, az nyer, aztán kész, meg vagyunk. 2004 56 van Levinek, és 52 Máténak. Nekem 2133, úgyhogy a jövök föl, az nem tudom mihez képest jövök föl, talán a top 500 000-be beférek a Liverpoolos ligában. Igen, az is valami. Ezek a számok. Volt már olyan, hogy szoros volt a szezon vége itt kettőnk között, és ezért izgulnunk kellett itt akár az utolsó fordulóban is, de egyébként szerintem ennyire szoros 2 fordulóval a vége előtt még soha nem volt. És az a legdurvább, hogy a csapataink is egyébként nagyon hasonlítanak, szóval az utolsó játékosainkon fog múlni, ami meg még izgalmasabbá teszi, mert az, hogy most a harmadik védője kinek mennyi pontot hoz, azért az nagyon sok mindenem múlhat. Úgyhogy ha eddig hallgattatok Levire és Mátér, akkor most amit mondanak, az lehet, hogy egy teljes félrevezetés. Eddig is az volt direkt, de most aztán egymásnak is így mondják, úgyhogy fenntartásokkal kezelni mindent, ami elhangzik. Igen, én próbáltam már Levit rávenni hét elején, hogy szerintem pont 4 pont, ez azt jelenti, hogy nem 1-1 cserél erre a forduló, hanem 2, és akkor ott tartunk, hogy ugyanúgy megyünk neki a következő fordulónak. De hát ez majd kiderül, hogy mit húz Levi, ezt talán majd ebbe az adásba is kiderül, de hát el kell mondanom mindenképp a hét menedzserét, Surányi Ákos lett, hát ő neki 1-jel vagy 2-vel jobban sikerült a bench boostja, mint nekem, és nem sokkal sikerült jobban, mint Levinek, ugyanis 86 pontos lett a bench boostja, igazából itt ezével tudott egy nagyon nagyot durrantani, illetve az, hogy a Munoz Burn 2 és mind a 2 ott volt a csapatában, és azért 2 11 pontos védő ebben a fordulóban az egészen elképesztő. Igen, és főleg úgy, amikor olyat látok, hogy egy csapatban van 3 darab 1 pontos játékos, van 3 darab 2 pontos játékos, akkor ez különösen nagy teljesítmény, így belenyúlni ezekbe a Burnökbe, Munyozokba, és hát ezért vitte nála a prímet, úgyhogy nagy grat Last Resortnak.
Igen, ebbe a fordulóba egyébként a védők hozták a nagy pontokat, tehát itt szerintem nagyon kevés olyan csatár volt, akiből igazán sok pontot lehetett kihozni, de hát pont az egyik ilyen csatár volt talán a most legnépszerűbb játékos, Oli Watkins, ő 9 ponttal tudta zárni az előző fordulót, és bár én akkor az előző fordulót előtt mondtam azt, hogy biztos, hogy az lesz, hogy Watkins lesz a legnépszerűbb választás, ha meg gólt lő itt a Bournemouth ellen, akkor meg egyszerűen felrobban az internet, meg az FPL-es közösség, hát ez így is történt, most mindenki hozni akarja, kapitány jelölt. Ti hogy vagytok ezzel? Hát nem. Még akkor sem, hogy a Spurs hazai. Vannak ígéretesebb párosítások számomra, de egész egyszerűen borzasztó nehéz itt belőni, hogy ki hogyan játszik, és Watkinsnál gyanítom, hogy oké, sok pontot szerzett, ezért is hozzák, de én a játékperceit tekintve még mindig nem vagyok meggyőződve arról, hogy ő itt 90 percet fog akár játszani. Ez egy jó kérdés. Nekem 3 érvem van igazából Watkins mellett. Az első az, hogy az Aston Villában játszik, és az Aston Villának most még 2 tétmeccse van hátra. Ez egyre fontosabb, főleg amikor megnézzük a Liverpoolnak a nyaralós képeit, ahogy pancsikolnak, és éppen búcsúztatják Trentet. Ilyenkor azért eszébe jut az embernek, hogy milyen jó is az, hogy vannak még csapatok, akiknek számít itt valamit az utolsó 2 forduló. Ez szerintem nagyon fontos. Aztán ott van a sorsolása az Aston Villának, Tottenham és Manchester United, úgyhogy a 2 csapat között a 2 meccs között fog majd Európa Liga döntőt játszani egymással, ami azt jelenti, hogy lényegében itt a Tottenhammel az EL döntő előtt fognak játszani, nagyjából egy ilyen 5 nappal, a United-del majd meg az EL döntő után, szerintem egyik rosszabb, mint a másik, és hát a 2 csapat is tényleg itt elég ránézni a tabellára, meg elég megnézni a mostani formájukat, és azt látjuk, hogy nagyon-nagyon jó ellenfelek, és nagyon jól lehet őket becélozni. Aztán a harmadik az pedig az, hogy ebben a fordulóban, itt a 37-esben szerintem elég nehéz lesz kapitányt választanunk. Nincsenek meg azok az olyan igazán egyértelmű választások. Most a legutolsó 2 fordulóban Bumo volt szerintem mind a 2 alkalommal a legnépszerűbb kapitány. Egyik fordulóban sem hozott olyan igazán nagy pontot, egy-egy asszisztot kaptunk csak tőle, ráadásul most egyel nehezebb meccse fog jönni, és egy ilyen fordulóban szerintem Watkinsra akár a kapitányi karszalagot is rá tudjuk tenni, ami meg aztán még egyel közelebb vissza ahhoz, hogy megérje azt a cserét. Hát na itt látok egy jó testcselt. Hát, mindenki ismeri a szezon végi Marco Silva féle fulemeket. Így van. És nekem az nagyon csábító. És ezt most őszintén mondom, hogy nekem az nagyon csábító, hogy ott valamelyik Brentford játékosra tegyem. Nyilván most borzasztó nehéz azt kiszámítani, hogy éppen adott meccsen Sáde, vagy Vissza, vagy Mbeumo, vagy Mbeumo hozza a pontokat, de nekem az nagyon csábító, ahogyan ugyanígy csábító, tehát amit te mondtál érvet, az nekem a Cityre is igaz, a Manchester Cityre, csak ott meg még talán Watkinsnál is nehezebb belőni a játékperceket, de az, hogy ők a Bournemouth-szal játszanak, és talán a Fulhammel az utolsó fordulóban, tehát hogy ez a 2 ellenfél az, amelyik most már tényleg ott van a középmezőnyben, most már tényleg nincs igazán miért játszania, és ha itt a tétmeccseket nézzük, azt akinek van tétje, hát a Citynek, ha nem jutnának BL-be, az világégés lenne. Ja, akkor értem, tehát magyarul itt a múlt héten a Southampton igazából azért küzdött, hogy ne döntse meg a Derby County rekordját, úgyhogy ott mégis ez egy tétmeccs volt, lehet azt mondani, úgyhogy azért sikerült ez ilyen rosszul a Manchester Citynek, így már minden világos. Hát nehéz azért ezzel a Cityvel mit kezdeni. Én nekem van egy olyan kemény mondásom, hogy se a Manchester City, se a Chelsea nem lesz ott a Bajnokok Ligájában a jövőre, de lehet, hogy ez csak egy ilyen wishful thinking, hogy nagyon szeretném, hogy ez összejöjjön, és hát én már levezettem, hogy ez nem kell olyan extrém dolognak megtörténnie, de hát nyilván ez azért nagyon nehéz, főleg itt a Citynél. Én mindenképpen, én még visszatérve Watkinsra, én azt az érvet elmondanám, hogy hát nagyon rossz volt nézni ezt a Tottenham Crystal Palace meccset, úgyhogy nem volt egyetlen egy Crystal Palace játékosom sem. 3,4-es XG-t hozott össze a Palace, úgyhogy jött 2 lesgólt is, tehát itt ez a teljes megsemmisülés, úgyhogy a Spurs hazai pályán játszott,
Tehát itt bármi történik, azért itt, ha általában szeretjük úgy megrakni a csapatkapitányunkat, hogy a legtöbb pontot kiben látjuk, és az szerintem erre forduló egyértelműen Oli Watkins, az egyetlen ellenérv, hogy Oli Watkins, aki bármilyen mennyiségű helyzetet ki tud adni. Ez a Spurs Palace-hoz annyit mindenképpen még hozzátenni, csak úgy érdekességképpen, hogy Amorim szerintem nagyjából 2 hete mondta először azt, hogy most már elkezdi játszani a fiatalokat a PL-ben, és azért nyilván valamilyen szinten kell rotálni, meg pihentetni az EL döntőre. A Tottenhamnél is azt látjuk, hogy például Solanke az EL-ben játszik, a PL-ben meg nem, és eközben a Palace, aki egyébként szintén egy kupadöntőre készül, ráadásul az FA kupa döntő az korábban van, mint az Európa Liga döntő, olyan simán verte meg egyébként viszonylagosan erős kezdővel ezt a Spurs-t, hogy azt élmény volt nézni. Szóval itt még csak az is se volt meg, hogy egyébként a másik csapat az ennyivel pihentebb, vagy annyival pihentebb. Hétközben nem játszott a Palace, de ettől függetlenül még így is azért kellemetlen volt szerintem ez az eredmény. Nem, hát itt a Spurs-et meg a United-et már nem lehet megvédeni. Tehát itt lehet hivatkozni tőlem az Európa Liga döntőre, de hát amit itt művelnek a bajnokságban, az nem tudom, az nem előremutató, vagy nem tudom, mit akarnak ezzel kezdeni. És akkor óvatosan fogalmazta. Próbáltam nem túl durva lenni, de hát ez egészen elképesztő. Szóval, hát menjünk tovább. Én szerintem azzal, hogy itt el kell dönteni, hogy most akkor mire megyünk rá, hogy erre a 37-es vagy a 38-as fordulót támadjuk meg jobban, mert már mindenkinek egy-egy cseréje van, és a 38-as fordulóra mindig el szoktam mondani, hogy ott tűnnek el játékosok, és nem azért, mert elrabolják őket, hanem egész egyszerűen a szezon vége van, és ott már tényleg brutálisan tét nélküli meccsek vannak, és hát ott van az, amikor ilyen 16 éves játékosokat bedobnak, hogy debütáljanak ilyen extrém fiatalon a Premier League-be. Szóval ti hogy álltok ezzel a 37-38-as, még megtámadni a 37-es jósorsolásokat, vagy most menteni a cserét, és 38-ban várni a kezdőket, és úgy cserélni? De ezt is már említettük fél szóval szerintem, hogy a BL helyekért megy a csata. Ez így van. Úgyhogy én ott nem csak akár az Aston Villára, vagy a Manchester Cityre, hanem ugyanúgy a Chelsea-re is támaszkodnék, vagy a Nottingham Forestre, még akkor is, hogyha ugye volt egy gyengébb időszaka a csapatnak, de én ezekben a csapatokban gondolkodom első körben, és Mohamed Salah ki lehet nevetni, nem lesz már a csapatomban, mert nem érzem úgy, hogy ott bármi motiváció lenne. Oké, lehet, hogy felszabadultak, de tényleg ezek az ibizai képek, amiket most keringtek, vagy videók, ezek arról győztek meg, hogy nem feltétlen érdemes őt sem a csapatban tartani, Alexander-Arnoldot sem. Én itt mindig abban bízom, és utólag lehet, hogy elvisz minket az, hogy éppen milyen eredmény született, de én akkor is maradok annál, akinek tétje van. És lesz olyan, akinek az utolsó fordulóban is lesz tétje annak a meccsnek. Szerintem ebben egyébként semmi vicces nincsen, főleg akkor, hogyha az ember támadni akar itt az utolsó 2 fordulóban. Én nagy esélyt látok arra, hogy itt Máténak meg nekem is bent lesz Salah a csapatunkban itt az utolsó 2 körre, de ez azért van, mert mind a ketten védekezni akarunk vele. Viszont, hogyha valaki ránéz a miniligára és azt látja, hogy fú, de jó lenne megelőzni az előttem álló menedzsert, akkor Salahval egyébként például lehet próbálkozni, mert nagyon nehéz megmondani, hogy mennyit tud kihozni magából a Liverpool így a strandról frissen visszatérve. Máté kérdés azt szerintem nagyon jó, szerintem ez az egyik legfontosabb kérdés, hogy akkor most a 37-es fordulót célozzuk ebbe, vagy a 38-asat. A másik legfontosabb kérdés az pedig, amit az előbb mondtam, hogy támadni akarunk-e, vagy védekezni. Én azt érzem, hogy a 37-es forduló az azért előnyösebb, mert hogyha most cserélünk, akkor az a játékos az kap egy kört a 37-esben is, meg a 38-asban is. Szóval például, hogyha Watkins érkezik, akkor 2 meccset is fog kapni, míg hogyha a 38-asra tartogatjuk ezt a cserét, és akkor hozzuk például Sakát, aki nagyon népszerű lesz a Southampton ellen, akkor ott mégiscsak egy lehetősége lesz Sakának arra, hogy valami nagyot akasszon. Nyilván az ott pont a Soton ellen, és pont egy nagyon jó lehetőséget fog kapni.
de itt a mérkőzések mennyiségének a száma is szerintem tök fontos tud lenni, szóval én ezért hajlok arra, hogy most legyek agresszívabb itt a 37-esben. De Watkinson kívül nem nagyon tudnál szerintem olyan játékost mondani, akinek mind a két sorsolása igazán jól néz ki. Tehát itt például, ha csak azt nézzük, hogy jó, eldöntjük, hogy nekünk Mo Salah nem kell, mert tényleg elég vad képeket láttunk róla a héten, akkor most ebben a fordulóban valószínűleg Cole Palmert hoznád, de mondjuk az utolsó fordulóban meg már a Nottingham Forest ellen játszanak, ami persze tehát lényegében a legfontosabb meccs abban a fordulóban, de ott meg már lehet, hogy Bukayo Sakát akarom a csapatba, főleg úgy, hogy én azért azt gondolom, hogy az Arsenal kikap a Newcastle United ellen, és akkor ott van, hogy a Southampton ellen győzelmi kényszerre van, még az Arsenalnak is, akinek azt mondtuk, hogy hát már sok mindenért nem kell itt játszani a bajnokságban, de aztán az utolsó fordulóra megkaphatják a szezon legrosszabb csapatát, és a tétmeccs van, akkor azért nagyjából kiszámíthatjuk, hogy kik lesznek ott a kezdők, és akkor ő gyakorlatilag a legjobb kapitányjelölt is akár arra a fordulóra. Ha esetleg valaki máshogy gondolkodna, akkor ne hagyjuk szó nélkül, hogy a 37. fordulóban az Everton a Southamptonnal játszik, a 38-ban már a Newcastle-el, de itt van olyan ember a teljes terjedelem belső ligás, tehát a mi beszliges ligánkban, aki Betót már kapitánynak jelölte. Igaz, hogy még nem véglegesen, de Betóval számoljatok. Várj, azt akartam megnézni, hogy ő hányadik a most behozott játékosok listáján. Top 5-ben van, az 5. legnépszerűbb becserélt játékos Betó jelen pillanatban. Hát figyelj, 2 gól egymás után, vitathatatlannak az érdemei. Én csak kvalitásai. Mondani, hogy Calvert-Lewin visszatérőben van, tehát nem tudom, hogy mondjuk ez mennyire zavarja meg itt a Beto tulajokat, valószínűleg semennyire, de hát én értékelem a szezon végén ezeket a pikkeket, de hát mégiscsak Jamie Warditól búcsúzunk a 37-es fordulóban, szóval én szentimentális okokból én itt ennek a menedzsernek mindenképpen azt javasolnám, hogy csak Jamie Ward. Egyébként Wardy nagyon betett itt az FPL menedzsereknek azzal, hogy lényegében ez lesz az utolsó meccse, és ez már ki van mondva. Már most tudjuk azt, hogy a 38-asban nem fog játszani Wardy, és ezért így nagyon nehéz behozni őt, még akkor is, hogyha egyébként a gól az lényegében garantált itt az Ipswich ellen. Eléggé megnehezítette itt a dolgunkat. Hát a legjobb kapitány jelölt, érted? Tehát tuti, az meg van írva a csillagokban, hogy a 200. gólját meg kell lőnie, szóval teljesen az adom. Az 500. meccsén. Az 500. meccsén, tehát szerintem itt ez nem is kérdés, hogy mi lesz a vége, sőt, szerintem ez tipik Jimmy Wardy lenne, hogyha még a 98. percben lőne rá még egyet, de én még amiről mindenképp beszélni akartam, az kicsit a Chelsea, akit itt már említettünk, hogy egy olyan csapattal játszik most itt a Manchester United ellen, akik hát vannak problémáik, és akár még az egy jó sorsolásnak is mondható, de hát a Chelsea nincs jó formában, és hát Nicholas Jacksont is elvesztette a csapat, nem tudom, hogy ez mekkora érvágás nekik, szerintem azért nagy, és így azért Cole Palmer szerintem már nem tűnik akkora választásnak, vagy nem tudom, hogy ti bármennyire is elgondolkoztatok-e a Palmer behozott rá, nyilván itt gondolom csak Salah helyett. Én nem fogok itt kertelni, nekem Palmer lesz a kapitányom. Hoppá! És azért, mert tulajdonképpen Jackson sok helyzetet kihagyott, de az a helyzet, hogy én nélküle is abszolút bízom ebben a Chelsea-ben, sőt, volt már olyan meccs, amikor jobban nézett ki Nicholas Jackson nélkül, most azt, hogy éppen George játszik a helyén, vagy valakit beküld Madueke közül középre, az engem annyira nem is izgat. Enzo Fernández sokkal előrébb játszik mostanában, őt is nagyon szívesen hoznám, ő is nagy formában van, de Palmerben bízom, hogy itt a szezon végére még megtalálja magát, és ezen a 2 meccsen úgy rázza meg magát, hogy ezzel valami differenciált tudok kihozni belőle, és mondom, kockázat, azt én megértem, de nincs veszítenivalóm. Hogyha valakinek ott van már a csapatában Palmer, akkor én egyébként ezt a kapitányi karszalagot sem utálom, viszont hogyha nincs ott, akkor én nem hoznám, pusztán a formája miatt. Szóval itt emberemlékezet óta igazából ez a 11-ese volt, amikor gólt szerzett, meg előtte volt egy pár asszisztja, de a forma az abszolút nincsen meg nála, és ez nálam elég, még akkor is, hogyha egyébként azt gondolom, hogy ez egy elég sima hazai mérkőzés lesz. A Unitednél
láttuk, hogy most már megkezdődött a rotálás a PL meccsekre, még akkor is, hogyha most Amorim egyébként pont azt nyilatkozta, hogy ez is csak egy olyan meccs lesz, mint a többi, és egyébként nem feltétlen kell ezt így egyből feladni. Én azt gondolom, hogy a United az most azért van nagy bajban, mert eléggé elfogytak a középhátvédjei, és így, hogy egyébként Joró is necces az Európa Liga döntőre, plusz De Ligt is, így azt gondolom, hogy nem nagyon tud kockáztatni Amorim, illetve én szurkolóként bármelyik középhátvéd kezdetését már kockázatnak élem meg, mert itt ha bárki lesérül, akkor az nagyon-nagyon fog hiányozni majd szerdán, és azt láttuk a Brentford ellen, hogy amikor már 2-3 fontosabb játékos hiányzik hátulról, akkor azért eléggé át tud csapni ez egy ilyen ifi mérkőzésbe, amiben meg szerintem a Chelsea sokkal jobb lesz. Jól van. Nem tudom még, van-e bármi gondolatok, amit még nem hangzott el, vagy akár játékos, akit mindenképp szeretnétek megemlíteni? Nincsen. Levinek van. Igen, én csak Isakot akartam megemlíteni olyan szinten, hogy sokan fogják most Watkins-t Isak helyett hozni, igen. És mit gondoltok erről, hogy mekkora probléma lehet itt Isak nélkül lejátszani ezt az utolsó 2 fordulót? Papíron szerintem túlélhető, mert alapvetően ez az Arsenal Everton 2, és azért mind a 2 elmondható, hogy egy elég erős védelem, de hát figyelj, azért az Arsenalnak a mumusa, a Newcastle, az Everton ellen meg hazai pályán játszanak, és legalább az egyik az fixen tétmeccs lesz, az Arsenal ellen biztos, ha ott nyernek, akkor már az Evertont azt el lehet lazázni, de szerintem bőven tartható játékos, de nyilván ha a Watkins most nagyon menő, és elhiszem, hogy pánikból, meg ő az egyetlen egy megoldás, akkor hozhatom. Tudom, hogy más árazás, de hogyha valakit ki kell hozni a csapatból, Mármus ugye mostanában elég népszerű volt, igen. És hogyha jól emlékszem, akkor többen is adták el Mármust, és nem emlékszem, hogy mennyibe kerül Watkins, de ugye Mármus ilyen 7,5 környéke. Ha valaki ki tudja gazdálkodni, akkor az Isak Mármusból én Mármust adnám el, de igen. Hát ez már nyilván egyéni preferencia, mert mondom, Isak meg jóval drágább, mint Mármus. Bizony. Úgyhogy hát sok sikert mindenkinek, tényleg itt már a véghajrá van jövő héten, a 38. forduló, ott nehezen tudunk már okosat mondani, de azért még jövünk. Sziasztok! Sziasztok!